Hölgyeim és uraim, üdvözlök mindenkit a csatornámon, Csaba vagyok. Igen, elnézést kérek ezért a kis időkiesésért. Szerencsére elég sokat túlóra mostanában, úgyhogy nyomni kell a munkát, ameddig lehetséges. De viszont a mai naptól kezdődően 3 részen át meg fogjuk tudni, hogy mit tesznek a kazaksztáni katonák. Ez egy kazaksztáni katona 24 órás emeri papja, úgyhogy ha érdekel ez a téma, akkor tarts velem! Akkor kezdjük is el. Wow. Hát ez jó. Eddigi 24 órás csomagoknál legtöbbnél azon kellett gondolkozni, hogy hogy fogunk szétválogatni a reggelit, ebédet, vacsorát. Itt nem kell gondolkozni rajta. Mert megvan külön a reggeli, az ebéd és a vacsora. De melyik? Sikerült kiderítenem a sorrendet, reggeli, ebéd, vacsora. Tehát akkor ezzel már nem is nagyon kell bajlódni, hogy melyik mikor fogyasztandó. Ezeket szépen félretesszük. Egy. És akkor kezdjük a reggelivel. Ha figyeljétek. Azt mondja, hogy van elérve. Mindegy, ezzel jól látszik. Kása. Vacsorára, kása reggelire, és ez is, csak nem tudom elfordítani a konzervet, kása ebédre. Szóval, hogyha szerencsétlen katona nem unja a kását, akkor ez tökéletes választás neki. Na, tulajdonképpen ez keksz lesz, egy zacskó keksz. Fú, ez szerintem valami jam. Lesz, mindegy, úgyis meg tudjuk mindjárt. Akkor azt mondja, hogy szerintem cukor, még egy cukor, meg még egy cukor. 3 cukor, egy teja. Akkor azt mondja, hogy ez szerintem valami hús pástétom féleség lesz. Mindegy, mindjárt megtudjuk. És a kása. Tehát akkor így néz ki egy kazaksztáni katona reggelie. Van a keksz, a kása, gondolom van húspástétomszerűség, a teja, a jam és 3 jó nagy zacskó cukor. Viszont ami a csomagban nem volt, szalvéta, evőeszköz. Mindegy, én ezt pótoltam. Csináljuk meg a teját. Ezekben az ételcsomagokban egyetlen egy jó pont van, az a minimum. Az pedig a teja. Béta teja. Jó nagy csomag cukor. Ez az egyik videómban véletlenül sót öntöttem bele, de azt kivágtam, nem mutattam meg nektek, hogy mekkora a béna. Nézzük meg a kását. Illata az jó. Illata az teljesen jó. De ezt most melegen kéne enni, vagy hidegen? Mindegy, megkóstolom így, de ez nagyon száraz lesz. Hú, ez brutál száraz. Tulajdonképpen az egész történet így néz ki. Ilyen szép nagy húsdarabokkal. És hát meg a köret, ami valami. Nem rossz.
A hús sem rossz. Nem a legfinomabb, de megehető, teljesen vállalható. Még egy hidegen is. Ebben van valami, ami lében lötyög. Ennek viszont brutál jó illata van, ehhez nem tudom mi, srácok. Ez valami húsmáltásféleség. Illattal azt mondanám, hogy lecsó. Ezt szerintem így együtt. Ez tisztára olyan, mint a lecsó. Nagyon jó. Jobb illata van, mint a kásának. És ízre is lecsónak mondanám. Hölgyeim és uraim, én azt mondanám, hogy ez lecsó. De nem tudom. Szerintem ez lecsó. Nézzük meg extra. Milyen? Ó, de szépen be van csomagolva. De ez viszont már nem olyan kemény keksz, mint a többi csomagban volt. Az puhább. Az eltű. És ez a lecsónak, nevezzük lecsónak dolog, adja meg neki a nedvességet. Így viszont már teljesen jó. Próbáljuk ki, hogy milyen meleg. Na, egy kicsit bemikróztam, megnézzük, hogy milyen melegen. Idegen is vállalható, teljesen ehető. Most megnézzük melegen. Hát azért melegen teljesen másabb. Sokkal jobb. Csak azt nem tudom, hogy szegény kazaksztáni katona hogy melegíti meg, mert nem volt a csomagban semmi melegítő. Hát tulajdonképpen a reggelnek a főétel az ennyi volt. Hát én nem tartom egy nagy művészetnek, szóval egy katona, aki megregelizik és utána cipeli a csomagját, ami ugyebár nem 2 kiló, az szerintem elég karcsú. Na de nézzük tovább. Ezen nincs perforáció, tehát kellett kést használnom. Elnézést kérek, most nem tudok fotókat csinálni, mert elfelejtettem a fotómastát feltenni töltőre, és így ezért most a fényképes illusztráció kell maradnak, de az ebédnél meg a vacsoránál már meg lesz az is. Ilyen az, amikor az ember egy kicsit szétszórt. Ez pedig finom dzsem.
Hölgyeim és uraim, összegzése a csomagról. Meglepetés volt, mert én utána jártam dolgoknak, és hallottam róla nagyon rosszakat, nagyon jókat. Tulajdonképpen én most valószínű kifogtam a nagyon jót. Ez teljesen vállalható, ehető, megmelegítve sokkal jobb, de idegen is nem volt vele semmi probléma. Még hátra van az ebéd, a vacsora, a reggelből maradt a keksz és a teja. Azt szépen el fogom fogyasztani, még vágom a videót. Viszont tulajdonképpen mindent megettem, mert nem volt vele sem probléma. Maradt még 2 bazinai zacskó cukor. Ez majd jól lesz valamikor. Úgy is szoktam itthon tejázni bőségesen. Ugye az ebédbe itt viszont tesz valami levesféle. Hogyha itt közel teszem át, hogyha látjátok a képet. Valami levesféle, na meg a jól megszokott kása. Tehát legközelebb találkozunk akkor az ebédcsomaggal. És ugye erről nem szeretnél maradni, akkor légy szíves, iratkozz fel a csatornámra. És addig is kitartást kívánok mindenkinek. Sziasztok!